Sziasztok mindenkinek, én Big Life vagyok, és most egy új sorozattal jelentkezek nektek, amiben a Warros játékmódon belüli kasztokat fogom, illetve fegyvereket bemutatni. Első alanyunk a harcos. A harcos kasztban két különféle képességre specializálódhatunk. Egy védekező, illetve egy támadó képességünk van. Mind a kettőnek megvannak a maga előnyei. A támadó kaszton belül kevesebb HP-val rendelkezünk, mint a védekező kasztban, de viszont több a sebzésünk. A védekező kasztban több HP-val rendelkezünk, de viszont mínusz 20% támadó értékünk van, illetve 15.000 coinsba kerül megvenni. Az első képessége a támadó kaszttal rendelkező Warriornak a szeizmikus csúszás, amely 14 másodpercenként használható. A képességi igénybevétel 30 energiapontunkba kerül. Kritikus csapásra az esélyünk 13%, a kritikus csapás, ha megtörténik, 171%-kal többet sebzünk. 557, illetve 753 között sebzünk alapból vele. A következő képesség a földcsúszás, szintén 14 másodpercenként használható, ugyanúgy 30 energiasíkunkba kerül, kritikus találatra az esélyünk 12% és 187% pluszba, ha kritikus találatunk van, 575,83, illetve 507,73 az alap támadó sebzése. A következő képesség a vérszomj, ami 37 másodpercenként használható, 10 energiacsíkunkba kerül, 44,69% HP-ját ellopjuk az ellenségnek. A következő képességünk és egyben legutolsó képességünk a vad harcos képesség, amely 25%-kal megszorozza a kritünket, illetve speedet ad nekünk, 35 másodpercenként használható, illetve 15 energia csíkunkba kerül. Ennyi lett volna ez a rövid kis tutoriál. Ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel. Köszönöm a figyelmet, én Big Life voltam, sziasztok!